Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy roller szeretnék nektek bemutatni, de nem leszek tőle elájulva, ezt már így az elején elmondom. Ez ugyanis egy Awesome Go Soul 2 nevű gép, és ha őszinte akarok lenni, akkor nem ez a legjobb választás az Awesome kínálatából, mindjárt átérünk, hogy miért, de pont azért, hogy meg tudjam ezt indokolni, elmondom, hogy mennyibe kerül, és azt, hogy milyen paraméterei vannak. Kezdjük az árával. Ugye ez hivatalosan a Geekbuyingnál 420 euró, de hát le lehet mindenféle kuponkodókkal egy picit menni árban, és be lehet tolni ezt 400 euró alá. Cserébe viszont kapsz egy egymotoros gépet, hátsó kereket hajtja egy maximum 1100 wattos teljesítményű motor, ez normál esetben 800 watt, rövid időre tudja ezt az 1100 wattot. Kapsz egy bovdenes féket, ami hát nem túl örömteli, jó lenne, ha már ez hidraulikus lenne. Kapsz egy 13 amperórás 48 voltos akkumulátort, 10 hüvelykes, nem defektűrű, hanem belsővel rendelkező gumikat, tehát pumpálgatnod kell, illetve hát lehet vele defekted is, és egyébként pedig hát nem túl sokkal többet. És a dologgal nekem ugye az a gondom, hogy ha megnézitek, hogy az Awesome kínálatában mi van még, akkor hát nemrég volt itt ezen a csatornán a K20 Pro-nak is a tesztje, az 1400 wattos, jóval nagyobb benne az akkumulátor is, és ami a legnagyobb különbség, hogy az nem C futóműves, mint ez, hanem az egy első teleszkópos megoldás, ez pedig C futómű. De most a C futóművel nekem mindig vannak aggájaim, mert azt lehet nagyon rosszul is csinálni, de ennél a gépnél ezen nincsen gond, tehát kifejezetten komfortos a rugózása, sőt azt is mondanám, hogy komfortosabb, mint a K20 Pro-é, nem óriási az eltérés, de ez a kövesebb vagy nagyobb bukkanókkal rendelkező utakat egy kicsit jobban kisimítja, de hogy mondjam, nem szignifikáns az eltérés. Viszont a K20 Pro körülbelül ugyanennyibe kerül, mondjuk azt mondom, hogy egy 15%-kal drágább, de ugye a paraméterei alapján az nem 10-15%-kal jobb, hanem mondjuk egy 30%-kal jobb, szóval ennek a rollernek egy picit olcsóbbnak kell lennie. De remélhetőleg, ahogy telik múlik az idő, megtalálja a helyét így az árazása kapcsán a piacon, és akkor viszont vissza fogsz jönni megnézni ezt a videót remélhetőleg, és ezért aztán elmondom nektek, hogy miből áll össze ez a roller, hozom és a kamerát is végigmutogatom. A bal oldali markolatnál indulunk, ami mindenképpen örömteli, hogy ez egy ilyen lukas markolat, szóval kevésbé izzad rá a tenyered, és amit itt láttok rögtön, hogy van rajta index, csak ahhoz be kell kapcsolni a rollert, és akkor már el is mondom, hogy itt lehet bekapcsolni, ilyenkor felvillan ez a kijelző, de hát látod rögtön el is alszik, mert egy NFC-s megoldással ide kell érinteni, és akkor tér magához a roller. Na és akkor visszatérünk az indexhez, és látjátok, hogy itt van az index, előről, hátulról is látszik, meg előről is látszik. Ez okvetlenül nagyon pozitív, ennél jobb helyre nem lehet tenni egy indexet egy rolleren, ez tény. Mellette itt van egy gomb, hát ugye ezt láttuk már a K20 Pro-nál is, vannak olyan Awesome rollerek, amik kétmotorosok, azt elvileg itt tudnád kapcsolni, de ugye ez egy egymotoros jószág, meg van egy dudád, az nem egy nagy ördöngösség. Itt van ugye a bovdenes fékkar, gyárilag sincs tök jól beállítva, tehát ezen érdemes dolgozni. És ugye itt van a kijelzőnk, ami hát ugyanaz, mint a többi Awesome-nál, ami azt jelenti, hogy ha direkt napfény éri, akkor nem annyira jól látszik. Most ugye felhős az ég, tehát nem annyira gáz. Ugye tudod állítgatni a rásegítés mértékét, sportmódba tudod rakni, meg race módba, meg ugye van ha visszafelé megyek, akkor van az eco mód, és tudsz kapcsolni lámpát, akkor, hogyha hosszan megnyomod a fölfele gombot, és akkor ég a lámpa rajta. Amit itt láttok, egy 4 LED-es lámpa van. Egyébként nem rossz, de nem kifejezetten nagy a fényerőssége. Ha már a fényekről van szó, akkor most megmutatom, hogy itt hátul is van neki egy lámpája, és mint a legtöbb Awesome-nál, itt is van egy oldalsó világítás, ezúttal az Awesome felirat világít ilyen barack színűben. Ez nyilván nem csak semmit, de hogy az esti láthatóságnak jót tesz. Ezen az oldalon ugye van a másik kezelőszervünk, itt lehet bekapcsolni a rollert plusz-minusz, és ugye egy mutatóujjas gázkarunk van, tehát ugye így fogod meg a kormányt, és így húzogatod a gázkart. Én ezt jobb szeretem, mint a csavargatósat, de ez hát nyilván ízlés kérdése. Ha itt tovább mész, akkor van ez a kallantyú, ami arra szolgál, hogy beakaszd a rollert. Ezt jobban meg kell húzni, mert nagyon lötyög, nagyon laza, vagyis ha beakasztod, akkor könnyen kinyílik magától, szóval gyárilag nem sikerült túl jól. Itt lent van a töltőcsatlakozó. 7-8 órát kell tölteni a rollert ahhoz, hogy 100%-ot elérjen. Itt van a trepni, ami egy hát alapvetően nem rossz méretű trepni, viszont ez nem gumírozott, hanem műanyag, vagyis hogyha vizes
az út, vagy vizes a lábad, akkor ez egy kicsit jobban csúszik, mint amennyire indokolt lenne, szóval nem vagyok ezzel sem teljesen megelégedve. Ez egy IP54-es védettséget kapott roller, ami azt jelenti, hogy ilyen fröccsönő víz, meg eső, az nem árt neki, de ha bemész egy nagy pocsolyába, akkor már nem biztos, hogy túléli, szóval esőben inkább szerintem nem kell nagyon erőltetni a rollerezést. Ugye 10 hüvelykes kerekek vannak, és itt van az első C futómű, amit láttok. Igazából ez egyáltalán nem sikerült rosszul, relatív jól kiszedi az úthibákat, könnyebb terepen is elboldogul, szóval, hogy ilyen szempontból viszont nincs vele gond, de azért lássuk be, hogy hát nagyjából ezt az összeszerelést, meg ezt a képességet ennyi pénzért ennél többet nem nagyon várhatnál, ha nem lenne a piacon egy K20 Pro is, ami egy kicsivel több pénzért jóval többet kínál. Na beszéljünk arról, milyen ezzel menni. Az első és legfontosabb dolog, hogy ahogy kijön neked a roller a gyárból, és megkapod és összerakod, akkor az van, hogy ez 20 km/h-ra van limitálva a végsebessége. Nyilván az van, hogy hát ezt nagyon sokan szeretnék kiütni, nem egy nagy ördöngőség, a fékkart kell húznod, és a mínuszgombot kell nyomnod 10 másodpercig, utána fog kérni egy kódot a kijelző, ami 4 darab egyes, és utána annyival megy, amennyivel tud, és ez az amennyivel tud, ez kb. 40 km/h. Lehet állítani, hogy mennyire legyen vehemens, tehát hogy van a P menüben van egy opció, hogy 1 és 5 között milyen nagy energiát vagy nyomatékot tegyen rá, amikor te meghúzod a gázkart, és a 3-ason állt a gyárilag, szerintem az rendben van. Ha följebb csavarod, akkor azért nagyon hirtelen lesz az elején a megugrás, de ezzel a 3-assal azért nagyon jó kontrollálható, és tényleg komfortos vele menni. Igazából nekem az a problémám, hogy 2 dolog. Az egyik az akkumulátor, ami ugye csak 13 amperórás. Hát ugye azt mondja az Awesome, hogy ez 90 km, nem annyi. Ez nagyon-nagyon jó esetben 40, de inkább azt mondom, hogy 35 km-es hatótávot tesz lehetővé. Hát nyilván függ attól, hogy milyen fizimiskád van. Egy 80-90 kg-os emberrel, ha állandóan gyorsan mész vele, akkor 30 km után már szólni fog. Sőt, hamarabb szólni fog, mert ugye ennek is az akkumulátor visszajelzése feszültségből számol, de ami azt jelenti, hogy ha hosszan mész fölfelé, akkor nagyon drasztikusan elkezd csökkenni az indikátoron a jelzés. Ha meg utána jön egy lejtő, akkor meg szépen visszakerül, de ha már ugye kevesebb a töltöttség az akkumulátorban, akkor nem is tudsz 40-nel menni, hanem már 30-ra korlátozza a sebességet, úgyhogy ez elég hamar elfogy ez az akkumulátor. A másik dolog, ami hát ugye a K20 Prohoz képest mindenképp egy észrevételem, hogy amikor emelkedőn mész fel, akkor ez hamarabb elkezd veszíteni a sebességétől. Én ugyanazokon az útvonalakon szoktam járni a rollerekkel, a K20 Pro-val azon az emelkedőn, amin általában hazajutok, fel tudtam menni 22-23 km/h, ezzel viszont csak 15-tel, és miután ugye az egy olyan rész, ahol nincs kerékpárút, ezért feltartom a mögöttes forgalmat, mert nehéz nekem kikerülni, de ezért inkább mennék 22-23-mal, és akkor nem vagyok annyira lassú, mint 15-tel, amivel tényleg az autósok számára az idegesítő kategória. Szóval egy picivel több erő jó lett volna ebbe a rollerbe, de hát ugye az van, hogy ez egy olcsóbb roller, mint a K20 Pro, viszont nem annyival, mint amennyivel gyengébb. Szóval a gondom az, hogy mondhatnánk azt, hogy rendben, legyen ez egy kicsit gyengébb, kicsit kevesebb akkumulátorral rendelkező, kicsit egyszerűbb jószág, ha cserébe könnyebb lenne, de ugye ez még nehezebb is, mint a K20 Pro, mert az alumíniumból van, ez meg acélból, tehát ez tényleg egy nagy, nehéz roller, vagyis még csak azzal sem nyersz semmiféle extra előnyt, hogy ez egy ilyen gyengébb gép, mert azt gondolnád, hogy akkor biztos könnyebb lesz, de az eredmény az, hogy nem könnyebb. Szóval érdekes módon nekem nagyon-nagyon arra fut ki az egész megítélésem ezzel a GoSaul 2-vel, hogyha nem lenne mellette a K20 Pro, akkor azt mondanám, hogy jó, hát végül is nem gáz, lehet más gyártóktól ennél egy kicsit többet kapni, de árában van, meg NFC-s indítás van hozzá, meg adnak hozzá fehér kesztyűt, meg jó helyen van az index, tehát hogy egy csomó pozitívumot is el tudok róla mondani, de miután ott van a K20 Pro, ami ugyanezeket simán hozza, de erősebb, de nagyobb az akkumulátora, és még könnyebb is, ezért én azt mondom, hogy megéri rádobni azt a 10-15% felárat, amiben a K20 Pro kerül, legalábbis a jelen árazás alapján. Vagyis, ha te úgy gondolod, hogy téged ez a roller érdekel, mert igazából nincs ennél nagyobb teljesítményre és hatótávra szükséged, és spórolnál egy 10-15%-ot, akkor igen, van a leírásban egy link, amin keresztül meg tudod venni, meg van kuponkód is. Ha viszont azt mondanád, hogy hát nem kell sokat rádobnod, hogy legyen egy sokkal jobb rollered, akkor viszont a K20 Pro-nak is betettem a linkjét és a kuponkódját a leírásba, plusz arról ugye van egy külön videó is, tehát ha arra a gépre kíváncsi vagy, akkor nézd meg azt. Úgyhogy hát a helyzet az, hogy
hogy többet vártam ettől a Go Soul Pro-tól. Ha nem lett volna nálam a Chaos Pro, akkor nem lennék ennyire savanyú, de miután ugye volt ez a másik roller is nálam, és próbáltam azt is, sőt még meg is van, egymás mellé is tudnám állítani a kettőt, ezért azt mondom mindenkinek, hogyha egy ilyen awesome márkájú rollert keresel, akkor inkább a K20 Pro felé haladjál. De ugye mint ez a Geekbuy-nak az almárkája, ezért az alkatrészállátottsággal nem lesz gond, a supporttal, meg a szerviz háttérrel hát nem annyira egyszerű, mint a Magyarországon vennél egy rollert, de alapvetően le lehet velük levelezni minden ilyen hasonló gondot. Szóval már egy ideje vannak awesome rollerek a piacon, nincs velük rossz tapasztalat, valószínűleg ez is egy hosszú távú befektetés, tehát jó pár évig roller lesz belőle, csak mint ahogy azt említettem, ennek a márkának a kínálatában nem sokkal több pénzért van sokkal jobb roller is, tehát én inkább azt javasolnám. De nyilván, ha úgy önmagában nézem, akkor az egyáltalán nem egy bántó gép. Én nagyon szeretném, hogyha átállnánk oda, hogy azok a rollerek, amik már 25 km/h-nál gyorsabban tudnak menni, azok kapjanak egy hidraulikus féket, ez szerintem nagyon-nagyon szükséges lenne, és hát igazából ezen a kijelzőn is lehetne javítani, mert a fénysűrűsége nem túl magas, szóval ha direkt napfényben nem látod. Tehát van egy pár ilyen kompromisszumot meg kell kötni, a kicsit csúszó strapnit, meg a elég lassú töltést is, annak ellenére, hogy alacsonyabb benne az akkumulátor kapacitása. Tehát ezeket el kell viselni ebben az árszegmensben, de van tere a fejlődésnek, azt kell mondjam, úgyhogy remélem, hogy a következő generációs awesome rollerek már ezeket az apró hibákat is ki tudják javítani, és egy összeszedettebb, meg jóval koherensebb egészé tudnak válni. Úgyhogy ennyit kell tudjatok erről a Go Soul 2-ről. Én köszönöm az Awesome-nak, hogy ide küldte, nagyon hálás vagyok. Ha akarsz mégis venni ilyet, akkor ott van a link. Ha a K20 Pro-t akarsz venni, arra is ott van a link. Ha pedig még hasonló rollerekről szeretnél nézni videót, és nem vagy még valamiért feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt megted a körülöttem levő gombok megnyomásával. Ha pedig már ezt a videót is feliratkozott állapotban nézted, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!